Szép. Hát de nincs is ugye. Ez az! Mi? Nem mondom komolyan. Ilyen mi? Hello, sziasztok! Aki követi a hazai PUBG történéseket, az láthatott engem most hétvégén játszani a Fusion TV Duo FPP kupáján. Na most a selejtezőkön nagyon stabil eredményekkel tovább jutottunk, de amikor az elődöntőbe értünk, a társamnak dolga akadt, úgyhogy az elődöntőre hát egyedül maradtam. Most a 3 meccsből az egyik nagyon jól sikerült, és ez az a meccs, amit most meg szeretnék mutatni nektek. Mivel egyedül voltam, ezért persze nem is beszéltem senkivel, úgyhogy csak a gameplay önmagában nem lenne túl izgalmas. Szóval most így utólag igyekszem érdekessé tenni, például olyan magyarázatokkal, hogy mit, meg miért csináltam, mi járt a fejemben, amikor épp lelőttem az ellenfeleket. Indulásnak ezt a 3 raktárat választottam itt a Graveyard közelében. Ennek a helynek az egy zsenialitása van, hogy nincs itt semmi loot. És ez kiváló, mert akkor ide nem jön senki. Ugye, hogyha szólóban vagyok egy duó kupán, akkor nekem az egy előnyöm, hogy fele annyi loot elég. Szóval egy olyan helyet választottam, ami egy embernek való lootot tartalmaz, oda nem fog jönni semmelyik ellenfél. A legelső repülő már jött is, és ilyenkor az volt az elképzelésem, hogy valószínűleg még nagyon sokan lootolnak, és a legelső airdropra nem mennek rá sokan, úgyhogy szerencsét próbálok, és egyből indultam is. Ahogy érkezem, egyből ki is szúrtam egy srácot, úgyhogy gyorsan fékeztem, és elfújtam a kocsim mögé, még meg is sebzett az, hogy kiugrottam, és hallhatóan egy MK14 van nála, úgyhogy az airdropot már kilúgtotta. Most egy hollós M4-jel és egy mini Uzival semmi esélyem nincs a srác ellen, úgyhogy mindenképp közelebb kell kerülnöm, és erre a füstötjeimet próbálom felhasználni, bedobom közé. Most ha az ellenfelemnek is van egy közelharci fegyvere, akkor meglephet azzal, hogy kipussol ő is a füstig, úgyhogy először ezt leellenőrzöm, mielőtt tovább indulok a füsttől. A srác helyett kipussolt a sziklához, ami miatt egy csomó sebzést benyelek, de legalább fedezékbe értem, és közelebb is vagyok hozzá, be tudok healelni. Ez így már egy olyan távolság, ahol azt gondolom, hogy a hollós M4-nek előnye van az MK14-hez képest, és innentől már lehet elkezdeni lövöldözni. Most a srác most kapott egy fejest, ami nagyon sokat számít, mert innentől kezdve healelnie kell, vagy nagyon nagy előnyöm van, hogyha ráfutok, úgyhogy el is indulok. Amikor is a srác társa megérkezik és elkezd szétlőni, úgyhogy most vagy soha szituációban ugrás közben Nozumba kilövöm Uzival a gyereket. Egy ilyen nagyon minimális fedezék mögött gyorsan be tudok healelni, de arra már nincs időm, hogy az Uzit újra töltsem, úgyhogy az M4-jel kell lelőnöm a közelérő társát. Szerencsémre a reflex és a ping párbajból én jövök ki győztesen, úgyhogy itt is vagyok, full 3-as felszerelések, MK14 tompítva, minden, ami szemszájnak ingere. A következő izgalmas dolog csak pár perc múlva következett, azt leszámítva, hogy találtam egy UMP-t az M4 helyére, mert erre kocsikázott épp valaki. És ez a valaki nagyon rossz helyen parkolt le. A srácot befejeztem, de a lootolásával még várok, mert nem szeretném, hogy a társa valahonnan kilőjön közbe, elég rossz lenne egy ilyen hülyeségbe belehalni. Valahol a messzeségben hallani egy buggy hangot, úgyhogy azt gyanítom, hogy lehet, hogy a 2 srác külön kocsival jöttek, és ezért váltak szét. Úgyhogy megvan a hiányzó társ, és legalább veszélyben nem vagyok miatta. Hogy bemutassam, hogy milyen türelem szükséges egy ilyen lootolás elvégzéséhez, most gyorsítva itt beraktam a klippet, hogy meddig kellett várnom ahhoz, hogy elhozzam belőle a healeket. A loot befejezése után is még egy gyors körbenézés, és csak utána indulok el az utamra.
A következő interakcióm az volt, hogy alattam az úton elszáguldott egy kocsi, egy kis énpracnak rálövöldöztem az MK14-jel, el is találtam, úgyhogy valószínűleg aggódott a srác a volán mögött. A kocsi elment, a srác nem halt meg, úgyhogy több teendőm ezzel kapcsolatban nincs, megyek befele a körbe, fölfele a hegyoldalnak, és amikor felérek, meglátok egy másik duót, aki épp tart Minas Generalesbe, úgyhogy elkezdem őket is snipe-olni. Na most ezek nem voltak a legsikeresebb lövéseim így a játék során, részben azért, mert még nem vagyok annyira tisztában az MK14 sebességével, és nagyon nehéz volt megbecsülni, hogy ilyen távra mennyi idő alatt ér oda a lövedék. Egy ideig elkezdek párbajozni velük, de jól lőnek vissza, úgyhogy én hagyom is ennyiben a fightot, semmi értelme annak, hogy veszélyeztetem magamat, én pedig legjobb esetben is csak lenokkolom az egyiket, és a híjük fogy. Úgyhogy ezt nem is folytatom, inkább elkerülöm Minas Generalest. A fehér körben sikeresen beértem, úgyhogy elkezdek a körből kifele nézni, hogy érkeznek-e mások mögöttem. De elkezdenek lövöldözni itt a közelemben, és kiderül, hogy itt volt egy teljes dúó mellettem. Szerencsére UMP-vel mindkettőt le tudom nyomni gyorsan, úgyhogy ezt meghúztuk. Azt viszont semmiképp sem felejthetem el, hogy ezekre lövöldöztek a hegytetőről, úgyhogy ott még biztos vannak, és semmi esélyem nincsen kilútolni őket. A legjobb tipp az az, hogyha elhúzok onnan a fenébe. Pont ezt a lootolásra éhes játékost igyekszem ezután előadni, úgyhogy megpróbálok odadobni egy füstgránátot elterelésnek a loothoz, hogy hát ha azt gondolják, hogy ott vagyok, és éppen szedem ki belőlük a cuccot, mert akkor nem odafigyelnek, ahol tényleg vagyok. A kör sajnos nem valami szuper számomra, és sokat kell majd haladnom, úgyhogy most már el is indulok, ahogy a füst ott elterjedt, és megpróbálok felsúnyogni a hegytetőn lévő srácokhoz. Realizáltam azt, hogy valószínűleg meghallották, hogy jövök, de hogyha ilyen passzívan védekeznek, akkor viszont én nekem lesz előnyöm az UMP-vel, úgyhogy el is megyek ledarálni őket. Lootolásra azt gondolom, hogy nincs nagyon időm, de igazából nem sok olyan dolog van, amit egyáltalán fölvennék, úgyhogy egyáltalán minek akarnék lootolni. Inkább bemegyek most egyből előre a fehér körbe. Én azt szeretem, amikor én már jó helyen vagyok, és az ellenfelek csak futnak. Olyankor egy MK14-jel majd nagyon lehet alakítani. A kör elindul, és a szélrózsa minden irányában lövöldözések vannak. Én is kiszúrok egy futkározó duót, úgyhogy elkezdek lövöldözni rájuk. Az első gyereket egyszer sem találom el, részben azért, mert túl gyorsan próbáltam rálövöldözni az MK-val. A második gyerekre egy lassabb ritmust veszek föl, és így nagyon konzisztensen eltalálom, bele is hal. Ez a fegyverhez való hozzászokás alapvetően, ez a meccs közben is láthatóan változik és javul, úgyhogy egész jó szerencse, hogy már lövöldöztem egy néhány emberre, most már jól megy. Itt ebben az egész szakaszban háborítatlanul mindenfelé fogok lövöldözni a nyílt terepen futkározó emberekre. Hát mindenhol mindenki szenved azon, hogy bejusson a körbe. Én már bent vagyok, és vígan lövöldözök. Ez a srác itt most nagyon jól cikázik jobbra-balra, és egyszerűen nem találom meg azt a ritmust, amivel el tudnám találni, úgyhogy ő érintetlenül túléli. Én pedig keresem az új célpontokat. North-Northwest irányban ugye arról tudok, hogy legalább egy ember még van, hiszen ott volt egy duó, amiből az egyiket már megöltem, a másikat nem. Úgyhogy arra még számítok, és oda nézek a leggyakrabban, hát ha meg lesz. A szikla mögé bebújt egy gyerek, majd utána valamivel később meglátok egy futót is, aki az első két lövésembe szegényke belehal. A szikla mögött lévő srácot megpróbálom lövésekkel kihozni a fedezék mögül, elhitetni vele, hogy nincs fedezékbe, és lőnek rá, látják. Ilyen módon elindul, és ő is gyorsan meghal.
Ezek után azt gyanítom, hogy ebből a North-Northwest irányból majdnem mindenkit már kiirtottam, és onnan nem lesz komoly veszély rám, úgyhogy átfordulok inkább a South irányba lévő emberekre. Abban az irányban nagyon sok lövöldözés volt, és sőt, még mindig van lövöldözés, úgyhogy valószínűleg lesznek még ott hátba lőhető emberek, és ahogy kinézek, észre is veszek a domboldalban egy duót, akit szintén jól meglövöldözök. Ők fedezékbe érnek, és valószínűleg elkezdenek hílelni, biztos, hogy nem fognak kinézni, és biztos, hogy nem fogom őket megölni, úgyhogy eljött az idő arra, hogy ismét inkább pozíciót váltsak, és bemenjek a következő körbe találni egy jó helyet. Ez a kör viszonylag közel maradt, és nem csinál sokat, olyan számottevő történések nem nagyon vannak egészen az után következő körig. Azt leszámítva, hogy a kör túlsó végében észrevettem a mezőn 2 szaladgáló embert, nem történik túl sok minden. A következő kör ellenben elég kényelmetlen helyre került, és elég sokat kell haladnom eléggé fedezék nélkül, és ahogy átfutok az úton, ki is szúrok egy srácot a lenti raktárnál. Most ezt a srácot nagyon jól meglövöldöztem, a problémát az jelenti, hogy a társa a Kar 98-al visszalő, és ez nem egy olyan fight, amit nekem érdemes folytatnom, vagy be tudnék fejezni bármilyen szempontból. Úgyhogy inkább fedezéket próbálok keresni, meg valahogy beérni a körbe. Az első fedezékből, amit találok, még rálövöldözök a gyerekre, hogy húzzam az idejét ilyen szempontból. Annál kevesebbet lövöldöznek rám, hogyha hílelnie kell meg ilyenek, és aztán utána, miután megsebződött, futok tovább befele a körbe. A kényelmetlen dolog, hogy a raktár az, ahol ők vannak, az benne van ebben a körben, tehát ők tényleg végig lövöldözhetnek rám, azt csinálhatják, amit én csináltam az előző körökben. Olyan fedezéket, ami úgy takarna az ő irányukból, így nem nagyon találok sehol, úgyhogy folyamatosan cikázok. Amit még érdemes lehet észrevenni, hogy megyek folyamatosan hegynek fölfele is, lefele is, azért, hogy akkor a fejemet nem tudják eltalálni, és sokkal kevésbé fáj úgy a Kar 98. Végre találok egy fát, ahol gyorsan behílelem magam, de mindeközben a 180 fokban a másik irányból most fog rám pusholni 2 ember. Úgyhogy a következő fájtot egy olyan érdekes pozícióban fogom lefájtolni, amikor is hátulról fog engem fedezni a fa, és szemből próbálok lelőni 2 embert. A vicces dolog, hogy ez a fight még talán meg is lett volna. A probléma az volt, hogy egy harmadik irányból oldalba lőttek 2 darab eskás bodyshotra, úgyhogy az előző nagy futkározásban elfogyott teljesen a vesztem, és így én haltam meg ő helyettük. Annak azért örülök, hogy az a duó, aki megnyerte a meccset, az egyébként ez az SKS-es duó lett, úgyhogy így legalább kompenzálták azt, hogy oldalba lőttek. Összességében a meccset 5. helyezettként 11 kill-lel zártam, ami egyébként több, mint bármelyik más duó, amit elért ezen a meccsen. 10 volt a győztes csapatnak, meg a harmadik csapatnak is. Nagyon remélem, hogy ti is érdekesnek találtátok ezt a meccset, illetve informatívnak azt, hogy egy ilyen kupán, egy ilyen helyzetben mi megy keresztül az ember fején, és miket tesz meg a győzelemért. Ez a kupa folytatódik, több hetes lefolyása van egyébként. Az elődöntőből tovább jutottam a vasárnapi döntőbe, ott már 2-en együtt játszottunk. A streameket is egyébként vissza lehet nézni a Twitch weboldalán, a descriptionben megtaláljátok. Köszönöm a figyelmet, és találkozunk a következő videómban, illetve a streameken remélhetőleg. Sziasztok! Ő Nevierről annyit kell tudni, hogy ő egyedül játszik. Ő neki nincs csapattársa, ő szólóba érkezett a duóra. Mintha magamat látnám. Az előző körben 7. lett, 6. Lehet, hogy ő igazából... neki az a taktikája, hogy így fölvesz valami bazi nagy fegyvert, és aztán mindenkit megöl, aki szembe jön. Az korrekt.